Üdvözlöm Önöket! Fergeteges Breakhouse Partiból bábszínház lesz a diszkóban. Igen, ilyen is van, szóval mindjárt megmutatjuk, hogy milyenek a bábok, hogyha bulizni mennek. Mindjárt erről, de előbb nézzék, mi lesz még a mai adásban. 144 művész, közel 300 alkotása a Szentendrei Művészetmalomban megnyílt az első szobrász biennálé. Lars von Trier mozi színháza után Anger Zsolt színház mozia, bemutatták a Dogville-t a Bárkában. Bábokkal úgy tűnik, mindent lehet. Legutóbb egy marionett operát mutattunk Önöknek, most pedig Gergye Krisztián keverte a műfajt a tánccal, és hozta létre a Galja című darabot, ami egy peep-show, egy stand-up comedy, egy cirkuszi attrakció, meg a haláltánc, meg még ki tudja, minek a keveréke, és ha ez nem lenne elég, akkor még kiderül ma az is, hogy mit keres egy báb előadás a diszkóban. Fekete színházas stílusú a báb előadásunknak, aminek az a lényege, hogy sötétben, de látszódnak azért a bábosok, ők sötét plüss ruhában vannak, mint hogyha ninja pizsamában lennének, és nagyméretű bábokat tartanak maguk előtt, tehát 2-3 ember akár kell egy báb mozgatásához, és ezt ügyesen spotlámpákkal úgy kell bevilágítanunk, hogy leginkább a bábozáson legyen a hangsúly, tehát ilyenkor a színháztermet vagy a parti termet teljesen besötétítjük, és csak a hangulatvilágítás a színpadon jelenik meg. Bábdiszkónak külföldön van kultusza? Szerintem nem, én utána néztem, és nem nagyon találtam hasonló kezdeményezést, ami ezt a japán stílust és a modern elektronikus zenét ötvözni, úgyhogy tulajdonképpen egy új mesdjén járunk. Miért akartál részt venni a Parti Bábszínházban? Ez egy elég jópofa lehetőség volt arra, hogy olyanokhoz jusson el ez a műfaj, akikhez valószínűleg máshogyan nem. Tehát ezért vannak emberek, akik kultúra közeliek, tehát elmennek például a Merlin Színházba egy ilyen partira, de nem biztos, hogy eljönnének arra, hogyha mondjuk meghirdetnénk, hogy van egy felnőtt marionett előadás, mert amit én csinálok, az az. Ez egy komplett koreográfia, amit láthattunk végül is erre a zenére. Ezt hogyan találod ki? Ezt úgy találom ki, hogy általában a báb karakteréből indul el a mozgás, meg például egy zenéből, itt a zene az nagyon hamar megvolt, és az adott egy csomó minden dolgot, és hát egy rendezővel, Tárnok Maricával dolgozom sokat együtt, és ő a külső szem. Számodra miről szól ez? Hát rólam szól. Egyértelműen? Én azt hiszem, hogy Krisztiánnal főleg belőlem indultunk el, meg hát természetesen Gályáról szól, meg a nőről. Mi az, hogy nő? Tehát, mi az a teremtés? Mi az, amit ad egy nő? Na ki vagyok én? Ki vagyok én? Na és ki van ott? Hát ki vagy te? Olyan történet, ami igazából nincs is, egy olyan mese, ami nincs is, de ilyen nagyon erős asszociációkat hív életre, és azt gondolom, hogy maga a történet és maga a viszony, az reményeim szerint a Marica révén, meg a darab révén a nézőben születik meg. Miért szól rólad? Hogy felvállalom önmagamat, hogy benerakom azt, ami az összes 20 éves színházi tapasztalatom, az új műfajt, azt a bábot, amit azt speciálisan ismerek és tudok, és hát azt, hogy én egy nő vagyok. És a Krisztián hihetetlen érzékeny lelkű ember, és akkor így sikerült belőlem kibányásznia olyan dolgokat, ami még nekem is meglepő volt.
Először rendeztek szobrász biennálét a Szentendrei Művészetmalomban, ahol 180 kis plasztikát és nagy szobrot állítottak ki. Szentendre városa elsősorban festészetéről híres, de most a festészet mellett befogadja a szobrászatot is, méghozzá nem is akárhogyan. A Dedukció című első szobrász biennálé megrendezésével folyamatos megjelenés biztosít ennek a nehezebben mozgatható és bemutatható műfajnak. A Dedukció névre hallgató első szobrász biennálé, amelynek nagyon-nagyon örülök, hogy látványilag is ilyen fantasztikus esztétikai élvezetet nyújt minden néző számára. 144 művész, közel 300 alkotását láthatjuk itt. A magyar szobrász szakma erre a felhívásra megmozdult, és úgy érzem, hogy bizonyított. Valami rendkívüli magas színvonalon bizonyított. Pécsen idén elmaradt a kisplasztikai biennálé, talán ennek is köszönhető a rendkívül gazdag anyag. 144 művész közel 300 alkotása látható a Művészetmalom tereiben. Tudjuk, hogy nincs a szobrászatra túl sok pénz, és ez messze nem az a műfaj, ami galériákban eladásra kerülne, vagy egy szenvedélyes gyűjtőkör övezni a szobrászok tevékenységét, és ezért tényleg megható, hogy milyen áldozattal készültek el ezek a művek, igényes anyagkivitellel, a méreteket is megtartották, és nem adják fel. Tehát akkor is egy bronzot öntenek, amikor bronzot akarnak önteni, akkor is egy nagy fát művelnek meg, amikor faszobrot akarnak, a kövekkel szintén megtartotta valamennyi mű, ami itt látható, az anyagra való hivatkozását. Tehát hogyha egy anyagra születik egy gondolat, akkor az az anyag meg is marad a gondolat hordozójának. Kevésbé ismert átfogóan a magyar szobrászat, kevésbé tudjuk bemutatni, hogy itt is milyen fantasztikus értékeink vannak. Ezért nagyon fontos ennek a rendszeressége és a rendszeres bemutatási lehetősége, mivel úgy a művészek, mint maga a város is programjába be tudja illeszteni, és rendszeresen meg tud jelenni. Fiatal, finom nő érkezik egy istenháta mögötti eldugott helyre. Minek? Miért? Nem tudjuk. Mi elől menekül? Azt sem tudjuk. Egy valami biztosnak tűnik, hogy ezen a helyen csupa-csupa jóra való, becsületes ember él, állítólag. Lars von Trier rajongók, figyelem, most kiderül, mi lett a legendás filmből a színpadon, bemutatták a Dogville-t a bárkában. Bár erről sosem beszéltünk, de úgy érzem, a fiamnak is adós vagyok egy gyermekkorral. Lars von Trier Dogville című filmjét nézve sokak gondolták, hogy ez nem is igazán film, hanem inkább színház. Anger Zsolt rendező ezt tovább gondolta. Ha van egy olyan film, ami színházi technikákat használ, akkor miért ne lehetne egy olyan színházi előadás, amely a filmes teatralitással kísérletezik? A film teatralitásához nagyban hozzájárulnak a csöndek, a tekintetek, egy-egy gesztus olyan fontos jelentőséggel bír. Ezt megpróbáljuk a színházban megteremteni, hogy ugyanilyen fontosak legyen minden egyes apró mozdulat, minden egyes tekintet, minden egyes pillanat. És megpróbáljuk a hangokat is és a zenéket is úgy használni, nem úgy, mint egy színházban, hanem adott esetben úgy, mint ahogy általában a filmen. Farkas Tamás alias Thomas Edison az a fiú, akinek újító szándékai vannak, aki egy jól működő közösséget szeretne létrehozni a házban, ugyanis Dogville a bárkában csupán egy házként jelenik meg. Ez tulajdonképpen egy hely, de bármi lehet, tehát bárhol lehet, és ez tehát annyira az emberi szempontok fontosak ebben, hogy tulajdonképpen bárhol, ahol közösségben élnek az emberek, vagy egymás mellett élnek az emberek, és van egyfajta viszonyuk egymáshoz, ott ez a történet ez játszódhat. Sőt, ha úgy veszem, akkor egészen kitágíthatom oda, hogy Isten és ördög, és szóval ez egy nagyon tágítható fogalom, ez az egész Dogville. Úgyhogy lehet az akár az univerzum, tehát tényleg annyira sok minden belefér ebbe. A nagyon puritán térben, ami egy üres plac egy szál fallal és egy szál ajtóval, tulajdonképpen nincs hova nézni, nincs, ami elterelje a figyelmet a színészekről. Meg itt tanácskoznak, ahelyett, hogy aludnának.
Ki volt valójában az égnek álló hajú, nyelvét nyújtogató lángelme, aki a 20. század egyik legnagyobb tudósa volt, és akit Albert Einstein névre kereszteltek, megtudhatják Walter Isaacson új könyvéből, olvasnivalót ajánlunk. A fasizmus elől Amerikába menekült férfi, akinek arca jelképé, neve pedig a zseni szinonimájává lett. Einstein sikereinek titka abban állt, hogy bátran megkérdőjelezte a megszokott gondolkodást, és áhítattal csodált olyan jelenségeket is, amelyeket mások teljesen hétköznapi dolgoknak tekintettek. Walter Isaacson Einstein című könyve a maga valóságában tárja fel a kivételes ember és zseniális tudós életútját. Pluralika néven új művészeti folyóirat indult el, melynek célja, hogy olyan témákra és kultúrákra irányítsa a figyelmet, melyek itthon ritkán kerülnek középpontba. A negyedéves periodika első dupla száma Kortárs észt címmel jelent meg, és napjaink észt irodalmába és képzőművészetébe enged betekintést. Ha tehetik, menjenek el a Merlin Bar diszkóba, mert ez nagyon vicces, érdekes, és mindenképpen maradandó élmény, és nézzék meg Gyergye Krisztián új darabját, a Gályát is. Mi legközelebb holnap jövünk az este után. Viszontlátásra!